Itt a Híradó, köszöntöm Önöket! A hősöknek jár az utódok tisztelete és a hősi emlékmű, hiszen az életüket adták érettünk és a hazáért, fogalmazott dr. Herman István önkormányzati képviselő azon az ünnepségen, melyet hétfő délután tartottak a pápai hősök emlékére. Az alkalmon az első és második világháborúban elesettekre emlékeztek, az ünnepség végén pedig a világháborús emlékműveknél elhelyezték a tisztelet és kegyelet virágait. Lubienszky János huszár altábornagy a magyar királyi 7. honvéd huszárezred parancsnokának emléktábláját koszorúzták meg az ünnepség elején a Korvin utcán. Majd az időjárási körülmények miatt a művelődési központ földszintjén folytatódott a program, ahol dr. Herman István önkormányzati képviselő az ünnepség szónoka úgy fogalmazott, csak az elmúlt évtizedektől lehet nyíltan emlékezni a világháborús hősökre, mert 1945 után nem volt szabad a világégések magyar áldozataira emlékezni. Nem volt szabad, mert a kommunista hatalom megtiltotta. Megtiltotta, mert a magyar katona akkor az utolsó csatlósnak mondott ország, a Szovjetunió ellen hadat viselő ország halottjaként nem lehetett hős, nem lehetett hősi halott. A pápai fiúk és férfiak mindkét világháborúban hősi helytállással, példát mutató bátorsággal vállalták a küzdelmet, a szenvedést, a hazavédelmét. Ha kellett, életüket is áldozták a szent célokért. A hősöknek jár a hősi emlékmű, jár az utódok tisztelete, hiszen a legdrágábbat adták érettünk, kései utódokért, az életüket. Védték a hazát meggyőződéssel, szenvedték a megpróbáltatásokat, katonák voltak és hősök lettek, hangsúlyozta a szónok. Talán csatlakoztak ahhoz a magyar nép lelkében, hitvilágában élő sereghez, amely Csaba vezérrel az élen, nap mint nap végig lovagol a csillagösvényen. Minket, kései utódokat egy sikeresebb, győzelmekben gazdagabb múltbéli korra emlékeztet. Bármely nemzet elesett katonája megérdemli a hős nevet. A halott katona nem lehet, nem szabad, hogy ellenség legyen. Tisztességgel el kell temetni, és nyugodjon bár idegen földben, virágot kell vinni a sírjára, fogalmazott dr. Herman István. Az alkalom végén az emlékezők az első és második világháborús emlékművekhez vonultak, és elhelyezték a kegyelet virágait. A 83-as úttal kapcsolatban tartott sajtótájékoztatót a Jobbik Magyarországért mozgalom megyei elnöke. Orbán Imre a Nemzeti Szalonban a Pápát Győrrel összekötő főút felújításának szükségességét hangsúlyozta, és beszélt arról az észak-délirányú közlekedési folyosóról is, mely elvonna a kamionforgalmat Pápáról és Zircről. A 83-as útnak több olyan szakasza is van, melynek állapota nem éri el az európai színvonalat, fogalmazott Orbán Imre. Több évtizede, mikor megépítették a 83-as utat, nem erre a forgalomra, nem erre a terhelésre készítették. A nyomvonal a szélessége nem a kornak megfelelő, a sok kanyar miatt rendkívül balesetveszélyes. Ezt érzékelik, amikor naponta ingáznak Pápa és Győr között, de a szakemberek egyöntető véleménye szerint is felújítása, korszerűsítése szorul. A korszerűsítésről már évtizedek óta beszélnek, az ezredforduló óta szinte évente merül fel a felújítás szükségszerűsége. A Jobbik Magyarországért mozgalom örül annak, hogy a pápai bázisrepülőteret a 83-as út leágazásaként egy új, a vasút felett vezető úton lehet majd megközelíteni. Ugyanakkor Orbán Imre a sajtótájékoztatón a következő kérdéseket tette fel. A magyar, a pápai embereknek mikor építenének felüljárót mondjuk a győri úton a vasút felett? Mi lenne, ha a fejlesztés tisztán csak a magyar emberek életkörülményeinek jobbátételét indukálná? A megyei elnök a Jobbik javaslatát is megfogalmazta. A Kisalföld, a Bakonyalja fejlődése elkerülhetetlen a közösségi közlekedés, a közúthálózat fejlesztése nélkül. Az itt élők életminőségének javítása érdekében elkerülhetetlen a 83-as út gyorsforgalmi, vagy autóutát történő fejlesztése, valamint a Győr-Pápa-Celdömök vasúti szárnyvonal korszerűsítése. A Jobbik célja, hogy a Győr-Pápa Jánosháza Keszthely vonalon kialakításra kerüljön egy észak-déli irányú közlekedési folyosó, mely levenni a forgalmat a Bakonyról, Pápáról és Zircről,
Ez a közlekedési folyosó fő ütőere lehetne a Baltikum és a Mediterránium közti kereskedelmi útvonalnak, fejlődést indíthatna el a térségben, és elvonná a munkanélküliséget. Pápa pedig, mint a térség legnagyobb városa, a Kisalföld és a Bakonyalja, logisztikai, közlekedési elosztóközpontja lehetne, részletezte Orbán Imre. Pannonhalmi sárgabarack pálinkás karameltorta lett az idei országtortája. A kormány idén 8. alkalommal hirdette meg a pályázatot, ahol 39 alkotás közül választották ki a legjobbat. A cukormentes torta 2015-ben egy cukrásznő barackos buborékos kreációja lett. A torták augusztus 20-tól kóstolhatók meg az ország több száz cukrászdájában. Idén pannonhalmi barackpálinkából és karamellből készült az ország tortája, ami bizton állíthatjuk ránézésre és kóstolásra is valódi ízélmény. Szó Gellért, salgótarjáni cukrász kreációja nem szakított az előző évek hagyományával, ebben is a gyümölcs íz dominál. Az ország több száz cukrász üzemében, így a pápai Ricsi cukrászdában is készülnek a torták, hogy augusztus 20-ától bárki megkóstolhassa őket. Ez egy kellemes torta, aki szereti ugye a karamellt, annak mindenképpen egy nagyon jó ízvilágú torta fog lenni, viszont aki már kevésbé szereti a krémes tortákat, annak már annyira nem fog ugye ez úgy ízleni, mert elég sok krémet tartalmaz ez a torta. És hogy miből áll össze? Egy mandulalisztből készült piskóta, amit megtöltünk egy sárga barack dzsemmel, és erre rétegezzük rá ezt a tejszínes karamell réteget. A savanykásabb sárga barack dzsem és az édes karamellkrém kombinációja egyedi ízvilágot ad a tortának. Ezt tetőzi még az édességből kihagyhatatlan barack pálinka. A 2015-ös cukormentes országtorta versenyben idén először egy hölgy, Vaslócki Orsolya nyert barackos buborék tortájával. Ez is, mint a másik torta, az ugyanúgy mandulalisztel és dióval készül a piskótája. Hozzáadott cukrot ugye nem tartalmaz, hozzáadott cukrot a xilittel vagy az eritrittel készítjük, ugye így a felszívódó képesség, ugye szénhidrát tartalma nulla, ezért a cukorbetegek is fogyaszthatják, valamint ugye a fehér lisztet nem tartalmaz, ezért gluténmentes terméknek is mondhatjuk. Garabics Rihárd azt mondja, a torták évről évre egyre bonyolultabbak. Az egyik torta ugye 6 különböző műveletből áll, a másik torta viszont 4 különböző műveletből, és a nehézsége abból adódik, hogy a tortáknak a hőmérséklete, a krémeknek a hőmérsékletét ugye be kell tartani, ahhoz, hogy elérjünk egy olyan állagot, hogy megálljon ez a torta. Az idei országtorták augusztus 20-ától kóstolhatók meg. A barackpálinkás karameltorta és a barackos buboréktorta az ország több száz cukrászdájában kapható. Augusztus 20 az egyik legősibb magyar ünnep, Szent István király napja, a keresztény magyar államalapítás, a magyar állam fennállásának emléknapja. Pápán az ünnepi dátumhoz kapcsolódó műsorra az Erzsébetligetbe várják az érdeklődőket, a rendezvény 19 órakor kezdődik. Augusztus 20-án csütörtökön 18 óra 30 perctől Pápa Város fúvó zenekarának toborzója hívogatja az érdeklődőket az Erzsébetligetbe. 19 órakor kezdődik az ünnepi műsor. Az ünnepi beszédet Bocskai László önkormányzati képviselő fogja elmondani. Utána Él a Magyar címmel a Soproni Petőfi Színház színészei Ács Tamás és Tóth Péter fognak közreműködni, illetve Huzella Péter, Kossuth Díjas előadó művész. A Vas Albert költeményekből összeállított zenés-verses műsort Pataki András rendezte. Az Él a Magyar címet viselő ünnepi műsorban Pápaváros Bárdos Lajos vegyeskara is közreműködik. Az ünnepi műsor zárásaként pedig az országzászló emlékművet fogjuk megkoszorúzni. Reméljük, hogy az időjárás kegyes lesz hozzánk, amennyiben nem, ide a színház épületbe várunk minden érdeklődőt sok szeretettel. Tehát jó idő esetén az Erzsébetliget a helyszín, eső esetén pedig a színházteremben tartják meg az ünnepi műsort. Az elkövetkező napokban futó záporok még kialakulhatnak, jöjjön az időjárás jelentés.
Csütörtökön, augusztus 20-án is lehet még eső, zápor, helyenként esetleg zivatar. A nyugati, a déli és a keleti határhoz közeli területeken csak helyenként lehetnek hosszabb napos időszakok. Élénk, helyenként erős lesz a szél. A frissebb hajnalokat követően napközben 18-26 fok várható. Pénteken már több napsütésre van kilátás, és a Dunától keletre helyenként egy-egy futózápor még kialakulhat. Helyenként élénk lehet az északi a szél. 21 és 26 fok várható. A pollen koncentráció a tüneteket okozó közepes szint körül mozog. Kedves nézőink, ezek voltak mai híreink. Tartsanak velünk továbbra is, viszontlátásra!